Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a régi szerelmeddel. Mi van vele most? Akit érdekel és majd bevonza a cím, hogy a régi szerelmével kapcsolatosan nézelődünk, őket biztosan érdekli, hogy mi történik vele, hogy gondol-e még rátok, mit érez még irántatok, és hogy akar-e még tőletek valamit, vágyik-e még valamire, szándékozik-e felétek bármit is tenni, vagy jönni, beszélni veletek. Szóval, hogy mi történt valójában. Úgyhogy lássuk azt, hogy ez a régi kedves, ő hogyan gondolkodik a nézőről, mit gondol most ez a régen szeretett személy, mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak. Milyen gondolatai vannak neki a nézővel kapcsolatban? Mi az, amit gondol? Lássuk, hogy mit gondol. Úgy tűnik, hogy nagyon sokat gondol rátok, nagyon gyakran eszébe jutotok, és hogy most az jött, hogy olyan, mintha elveszett volna a stabilitás, elveszett volna az a meleg otthon érzése, ami mellettetek megvolt, vagy amit veletek képzelt el. Tehát, hogy elveszett belőle ennek vagy úgy gondolja, hogy az elveszett azzal, hogy már nincs köztetek kapcsolat, és ezen nagyon sokszor ez így eszébe jut, és az is lehetséges, hogy néhányatoknak azért volt közös élete, volt közös otthona, vagy legalábbis tervben volt a közös otthon, és ez veszett el tulajdonképpen azzal, hogy megszűnt közöttetek a kapcsolat. Viszont ezekből arra következtetek, hogy benne azért vannak még remények, legalábbis az, hogy újra fogtok beszélni, vagy egyes esetekben bizonyos ígéretek betartására, vagy teljesülésére is. És itt most lehetséges, hogy arra gondol, hogy beszéltetek közös otthonról, és mondjuk itt ebben az esetben azt is jelentheti, hogy ő még nem adta fel ezzel kapcsolatos reményeit, hanem stabilan ezen gondolkodik ő még, hogy bár most úgy tűnik, hogy ez veszni látszik, de mégis ott van benne a remény, hiszen beszéltetek róla, hiszen álmodoztatok közösen arról. De lássuk akkor, hogy mit jelent itt a levél. Mit tudhatunk meg erről, hogy mi ez? Mi ez a levél itt? Milyen információt kaphatunk róla? Hát igen, a múltban történt vágyakozás ezzel kapcsolatosan, vagy pedig néhány esetben lehet, hogy volt is ezzel kapcsolatosan már munka, befektetett energia, hogy azokat a közös vágyakat és közös reményeket, amiket ti együtt kigondoltatok, akkor annak érdekében már történtek dolgok, és akkor a reményre is kérnék szépen. A reményre kérek. Olyan, mintha a reményei azok abszolút szertefoszlottak volna a múltban,
és nem marad helyette más, csak a hiány, a szegénység, a, a borzalmas dolgok, és lehetséges, hogy egyes esetekben itt egy külső személynek a hatására történtek lezárások, vagy történt ez az átalakulás, ez a nagy változás, tehát hogy a reményből így a halálig eljutott ez a folyamat, vagy ez a remény állapota, tehát hogy ilyen nagy átalakulás következett be, és az nem egy kellemes átalakulást jelez. Tehát önmagában sem, de hogy itt a szerencsétlenség lapja, ez abszolút ezt mutatja. És akkor kérlek szépen itt a veszteségre, hogy mi ez a veszteség az ő gondolataiban, mi ez a veszteség itt. A veled kapcsolatos gondolataiban. Hát olyan, mintha elvesztette volna az ő kincsét, amit hát valószínűleg rád gondol, mint kincsre, hogy ő ebben, hogy ezt ő elvesztette. Úgy gondolja most. És ez, ha neki része volt abban, ebben az egész folyamatban, amit a lapok itt leírnak, akkor teljesen természetes, hogy ez benne nagyon nagy belső vívódást és küzdelmet okoz, hogyha bármi köze van ahhoz, hogy ő miatta szűnt meg a kapcsolat, vagy közvetve köze volt hozzá, még akkor is, hogyha itt azért úgy gondolja, hogy az égieknek, az univerzum energiáinak is, és a sorsnak, vagy mindegy, hogy minek nevezem, annak is beleszólása volt, az is beletette a magáét, és mindegy, hogy milyen módon, de azért ezért ő benne harag van, düh van, csata van újra és újra a fejében. Néha azt is érzékelem, hogy néha lejátsza újra és újra ezeket a régi dolgokat, és egyszerűen nem is érti azt, hogy hogyan alakulhattak így a dolgok, amikor pedig voltak szép időszakok, hiszen ilyen nagy álmok és vágyak is megtörténtek. Nos, akkor megnézzük azt, hogy mit érez irántad ez a régi kedves, ez az ex. Mit érez a néző iránt ez az ex? Milyen érzések vannak még benne a nézővel kapcsolatosan? Arra vagyunk kíváncsiak, tehát, hogy milyen érzések vannak ebben a régen szeretett személyben, a nézővel kapcsolatban. Milyen érzések vannak benne? Milyen érzések vannak? Milyen érzések vannak benne? Nagyon érdekes, hogy bizonytalan a szerelemben, tehát bizonytalan abban, hogy mit érez még irántad, ugyanakkor így a halállal a közepén mégis, meg utána a gondolattal, a vággyal mégis az látszik nekem, hogy ezt így az agyával bizonytalankodja el. Mert ott valójában ott van az a mélységes, mély érzelem, itt van a vágy is benne, ami csak alátámasztja, hogy megvan az érzés, még akkor is, hogyha ez az érzelem, ez átalakult. És lehet, hogy ez az, ami őt elbizonytalanítja, mert egyes esetekben lehet, hogy barátsággá szelídült, de a vágylapjából nem azt érzékelem, hogy ez sok
nézőnél lenne igaz. Sokkal inkább azt érzem, hogy ez egy szenvedélyesebb érzéssé változott, hogy minél inkább nő a távolság a időben, térben köztetek, annál inkább erősödik benne az utánad való vágyakozás, annál nagyobb átalakuláson megy keresztül ez az érzés benne. És akkor rákérdezek a bíróra. Bíró, mit jelent itt a bíró? Mit tudhatunk meg erről? A bíró. Jó. És akkor mit tudhatunk meg a halálról? Nos, a bírónál ugye azért hagytam abba, mert pont az jött ki, mint az előbb, hogy a veszteségnél, hogy az ő kincsét elveszítette, és ez időről időre felötlik benne, eszébe jut, és nem tudja, hogy kezelje. Tehát, hogy az ő ajándékát, amit úgy gondolt, hogy az égiek neki szántak, az egyszerűen elvesztette, és most nem tudja, hogy mi legyen, és hogy legyen, hogy hogyan érezzen ezzel kapcsolatosan. És most itt az ajándékról jutott eszembe még, az jött itt közben, hogy nagyon sokan nincsenek felkészülve arra, amikor bizonyos élethelyzetükben elkezdenek imádkozni azért, hogy kapjanak ezt, azt, azt. Tehát, hogy valamire vágynak, és azt hogyan megkapják. És egyszer csak megkapják, és tényleg. És akkor nincsenek felkészülve arra, hogy ők megkapják az ajándékukat, és akkor mit kezdjenek vele? Mert nem hitték el, hogy ez így megtörténik. És megtörtént, mert hogy mégiscsak úgy imádkozott, hogy volt ereje. És itt most ezt érzem, hogy ő ez történhetett, vagy ez történik benne, hogy még mindig nem tud felocsudni abból, hogy ő megkapta az ajándékot, azt, amiért imádkozott, és még mindig nem tudja, hogy mit kezdjen vele. Tehát ennek az egésznek a mondandója az, amit nagyon sokszor hallhatunk, hogy tudd, hogy mit kérsz, mert megkapod. Tehát pontosan tudd, hogy mit kérsz, mert azt kapod meg, és ha így jársz, mint mondjuk itt, amit mutatnak, hogy ez teljesen őt elbizonytalanította, és ráadásul most meg el is veszítette, és hogy mit csináljon vele, na ez az a helyzet, amire azt mondom én, hogy fölöslegesen dolgoztatjuk az égi segítőinket, a támogatót, a Jóistent, az univerzum energiáit, és mindegy, hogy minek nevezem, de az a lényeg, hogy itt meggondolatlanok és megfontolatlanok vagyunk, amikor ilyen fölösleges kéréseket fogalmazunk meg. És itt a másiknál pedig, mert azért valamennyire ezzel összefügg, és ez, amit az előbb mondtam, mert itt is az jön, hogy az átalakulás sok esetben azért volt szükség, mert egyeseknél függőség volt, ami már elképesztő méreteket öltött, tehát durva alkohol, vagy durva drog, vagy durva bármilyen más dolog, aminek aztán véget kellett vetni, és ott itt a sors valóban be is avatkozott, és ennek a végetvetésnek a kikommunikálása megtörtént, vagy jó lenne, ha megtörténne, ezen gondolkodik, tehát, hogy ezt mutatják itt a lapok. És lehet, hogy mondjuk erre vágyik, de megkérdezzük, hogy mi az, amit itt a vágy jelent. Mi az, amit itt a vágy jelent?
Hát jobb lenne, ha elmondanám, mert menet közben, hogy raktam ki a lapokat, vagy jött egy csomó minden ide, és elfelejtem, mire kirakom, mert hogy itt megjön az, hogy hát biztosan nem a félelemekre vágyik, de arra vágyik, hogy legyen köztetek újra kapcsolat, legyen találkozás, és jó lenne, hogyha ez nem egy ilyen minimális szintű találkozás lenne, hogy minimálisan csak beszélgetünk, hanem valami sokkal több lenne, de igazából ez a féltékenység és félelemlap azt is jelentheti így az állandósággal kombinálva, hogy fél attól, hogy ezt a vágyát ő kikommunikálja. Fél attól, hogy ezt ő megfogalmazza magában, mert itt pont az előbb, amit mondtam, hogy nem tudja, hogy az valóban arra vágyik-e, és akkor így a bíróval együtt, tehát hogy így bizonytalan, hogy ő mit is akar. Márpedig azt elmondom, hogy ha nincs célunk, nincsen vágyunk, akkor nem is fog teljesülni. Tehát minden, ami az életünk, az úgy kezdődik, hogy legyenek céljaink, legyenek vágyaink. És ezt így határozottan merjük felvállalni, és ha utólag kiderül, hogy az botorság volt, akkor nyugodtan ismerjük el, hogy hát ez hülyeség volt, ezt nem így gondoltam, de akkor most ezt kaptam, akkor meg hozzunk ki belőle a lehető legjobbat, a legtöbbet, és utána majd átgondoljuk, hogy mi az, amit inkább szeretnénk. És itt például, ha itt most a ti kapcsolatotokról beszélek, lehetséges, hogy ő egy olyan kérést fogalmazott meg, amiben te mondjuk 100%-osan olyan voltál, mint amit ő szeretett volna, viszont elfelejtette azt a kérésénél hozzátenni, hogy a környezet, a körülmények azok milyenek legyenek. Csak arra koncentrált például az ő kérésénél, hogy a személy, akivel ő lenni akar, az milyen legyen. És azt nem mondta el, hogy egyébként pedig mondjuk legyen meg a minden feltétel, az anyagi világ minden feltétele ahhoz, hogy ő megélhesse ezzel a személlyel a boldogságot. De például, ha kérésnél tartok, akkor egy kapcsolatnál nagyon sokszor jön az, hogy írjátok, hogy nem tudjátok elengedni, meg vártok rá, ami mindenkinek szíve joga, de például, aki még ehhez imádkozik is, és kéri is az égiek támogatását, az gyakran olyat kér, amit lehetetlen megvalósítani. Én ilyen esetben sokkal inkább azt javasolnám, hogy ha elmondja az ember imában azt, hogy én még szeretem azt a nőt, a férfit, és de az agyammal mondjuk tudom, hogy nekem ez egy nem jó kapcsolat, vagy hogy az agyammal úgy gondolom, hogy nem tudunk igazából még kapcsolódni, de legyen meg a te akaratod, Uram, és legyen úgy, ahogy lennie kell. Ha ezt így mindig hozzátesszük, akkor ezzel tulajdonképpen ez az elengedésnek a legnagyobb, leghatásosabb módja, mert ilyenkor átengedjük a döntést, az ügyek intézését, úgymond az égi világnak, és elmondtuk azt is, hogy mi szeretjük. És ez jelentheti azt például a segítőknek, akik ezt a kérésnek a teljesítését segítik, hogy akkor kíméletesebben fogják mondjuk megszüntetni a kapcsolatot, vagy kíméletesebben fogják a tudtunkra adni azt, hogy mi következik, szóval ezért célszerű ezt úgy intézni, hogy elmondjuk, hogy mi mit érzünk, tudjuk ésszel, ezt gondoljuk, ésszel azt gondoljuk, de mindent is elfogadunk, amit kapunk, és majd akkor ahhoz alkalmazkodunk.
És valóban így is kellene gondolni, és nem utólag rájönni, hogy mi az, amit kaptunk, és akkor azon bánkodni, hogy megkértem az ajándékot, megjött az ajándék, de nem úgy, ahogyan az jó lett volna. Hanem, és akkor itt nem azt kell kérni, hanem csak, tehát hogy akkor ilyenkor nincs olyan az, hogy mi kértünk ezt, azt, és akkor nem azt kaptuk, hanem azt mondjuk, hogy legyen úgy, ahogy lenni kell, ahogy az a mi életünk, illetve mindenki élete szempontjából a legjobb, és akkor ezt így ott fönt azt úgy jobban tudják. És akkor megnézzük azt, hogy akkor ezek után mire számíthatunk, főleg, hogyha ezt az ilyen típusú imát, hogy legyen meg a te akaratod, és legyen minden úgy, ahogyan az égiek szerint lennie kell, vagy ahogy a sors könyvünkben meg van írva, vagy hát bármit hozzá lehet tenni. A lényeg az, hogy legyen úgy, ahogyan lennie kell, ez a lényeg benne. Akkor mire számíthatunk most így ebben a felállásban? Az Excel kapcsolatosan, tehát a néző mire számíthat az Excel kapcsolatban a következő néhány napban, egy hétben, mi történik, mi történik az életükben. Olyan nekem ebből az jön most, hogy hát sok esetben lehetséges, hogy a kommunikáció újraindul köztetek, vagy egy új szakasz kezdődik, egy más minőségű, mint ami eddig volt. Az újraindulás, vagy új minőségű kommunikáció, ez lezár bizonyos, vagy megváltoztat bizonyos korábbi beszélgetéseket, vagy stílust, ami lehetséges, hogy olyan rossz dolgoknak vet véget, amit megéltetek. Például ugye a szerencsétlenség érzését, hogy én nem érzem szerencsésnek magamat, tehát így értem ezt a szerencsétlenség érzését, hogy én mindig vesztes vagyok, velem mindig ilyen dolgok történnek, szóval ezt a fajta érzést, ami persze nagyon, az én véleményem szerint nagyon rossz eredményeket vonz be az életbe, úgyhogy ezért nem is javaslom használni, de most mint jellemzőt mondtam el, hogy ez egy olyan időszakot mutat, ami ennek a végét jelenti. Tehát, hogy egy olyan állapotnak a végét jelezheti, ez az újrainduló kommunikáció, amiben ti vesztesnek éltétek meg magatokat. És akkor kérlek szépen itt az üzenetre, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan, hogy mi az, amit vele, vagy itt az üzenettel megtudhatunk. Hát lesz, akinél az otthonnal kapcsolatos, vagy a stabil vágyakkal kapcsolatos beszélgetésről lesz szó, tehát arról folyik majd a kommunikáció, lesz, akinél konkrétan a házról, a közös otthonról lesz újra szó, és akkor a halálra kérnék szépen. Lehetséges, hogy egyes esetekben olyan belső vitákkal tarkított időszakot is lezár majd ez a kommunikáció újraindítása, amit esetleg mind a ketten megéltetek, de mindenképpen egy újra és újra termelődő belső veszekedést vagy vitát mutatnak, hogy annak azért vége lehet, vagy esetleg olyan is lehet, hogy nem nyílt ellenségeskedésnek tesz pontot a végére,
ez a másfajta, más minőségű beszélgetések. És akkor még itt a szerencsétlenségre kérnék szépen, hogy mi az, amit még itt várható közöttetek. Hát a kapcsolatról is lehet szó, tehát a köztetek lévő kapcsolatról. És itt ez ugye ezt támasztja alá, hogy a remények milyen stabilak, a kapcsolat milyen stabil, és talán egy ilyen rossz periódusnak a végét jelezheti ez, hogy újra indul közöttetek a kommunikáció, más minőségben, másképpen. Lehet, hogy közben már egy csomó mindent megtapasztaltatok, csomó mindent másképp láttok, másképp értelmeztek. Az is lehet, hogy egy új, már úgy értem, hogy egy önismereti úton vettetek közben részt, és nagyon sok felismerésetek volt, vagy vagytok éppen egy önismereti úton, és akkor ezt tudjátok itt hasznosítani ebben az új szakaszban. Ha úgy érzitek, hogy egyéni kivetésben tudok számotokra, vagy nektek segíteni, vagy például, hogy mennyire illetek ti össze, mennyire harmonikus lenne a ti kapcsolatotok, vagy mi az, amit esetleg el lehetne kerülni, vagy célszerű lenne elkerülni, akkor a leírásban találjátok az elérhetőséget a harmónia elemzéshez is, meg az egyénihez is, de önismeretében is tudok segíteni többféle területen, úgy, mint párkapcsolati coach is, tehát olyan szemlélettel, mert ugye vannak sokan párkapcsolati coachok is, akik viszont nem a hittel és nem egy ilyen típusú szemlélettel nézik a párkapcsolatot, viszont ehhez azért hozzátartozik ez a spirituális vagy ezotérikus nézőpont is, és nagyon sokszor ez az akadálya vagy a magyarázata a különböző dolgoknak. Úgyhogy ha bármilyenben tudok segíteni, akkor kérlek, ne habozzatok és keressetek, de egyébként pedig, ha csak megnézitek, annak is nagyon örülök. Ha megírjátok, hogy mit gondoltok, az is köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!